Csőztek, én Vat vagyok, és most a Bestcraft-tól jelentkezünk Janóbolyjal. Janóboly Ferikével. Bebizonyítjuk, hogy 7 Benedek fly-ol. Ha lemény spawnal, akkor meg is mutatjuk. Addig vágok. Vagyunk, és mutatjuk. Na ez most PLS mostan fly-ol, hogy elkarom nagyobb pofát. Nem kellett volna, hogy hirdetem, hogy videó van. Hű, de jó videó. Hova zint? Elfly-olhatott. Van időnk, addig is vágunk. Jelentkezünk. Merre? Meghalok! Meghalkol! Persze! Meg klikkel is. Tudom, a klikk az nem is olyan nagy valami. Na, kinek ilyen nagy a pofája? Kis hét. De repüljél már ki! Nem hat az OP-m. Janó help PLS. Klikkelünk. Repülsz ki! Aha! Azt remélem ti is láttátok. Nem repül sehova az a gyerek. Na mostan repült. Ez lesz a legjobb megoldás. Persze bekapcsol a vírusírtó ilyenkor. Na most gyere, ilyen nagy a pofád. Oké, hullok. Na! Láttátok? Visszaflyolt. A kis 9. 8/7, annyit ért. Visszaflyolt, csak akkor mond... Szerintem eszébe jutott a videó. Ott egy defa is. Na oké, ennyit ért. Hát és ez a videóban ennyi is lett volna. Majd azt ott lehet, hogy megpróbálom lelassítani, hogy ottan egy pillanatra beflyolt. Na igen, én Vodkicél 3 lettem volna, velem tartott volna Janóboly. És szevasztok.